Záporoztak a nyilak a Nagykunság fővárosában a 9. Kun hagyományok napján. Lovas ügyességi versenyektől kezdve különböző lovas virtus kodásokon keresztül, lovas birkózó verseny, köbre bajnokságon keresztül lovas íjász versenyt is szerveztünk. A település polgármestere szerint a kun emberek büszkék hagyományaikra. Ezért is tartunk minden évben kun hagyományokat őrző napokat, emléknapot. Az idén ez a Majálisra esik, és a cél ugyanaz, minél több emberrel, helybélivel megismertetni ezeket a hagyományokat, ezeket az értékeket. A rendezvényt a vidékfejlesztési miniszter nyitotta meg. A kunság mindig hagyományőrző terület volt, és a mai csodálatos rendezvény felvonultatja a gasztronómiai érdekességét, a Ferdinándot, a viseletet, a pásztorszállásokat, a kunhímzést. A látogatók megkóstolhatták a híres karcagi birkapörköltet és a karcagi Ferdinándot is. A keltésztákat zsűrizték is, hiszen mint minden évben most is megrendezték a Ferdinánd sütőversenyt.